Egy kis ablak sápadt fénye, mint kötél hágcsó. Csüng az ében, enyhülést keres. Fél, hogy felejt, kiért ebed. Emlék elég, itt-ott hámlik, elkopott már, alig látszik. Lesz még ünnep, ha majd a sok sötét feleg nem lesz többé feje felett. Új csillagok utat törnek, s a fáradt fény megpihenhet. Egy harmad könnyes reggel a hiány köde alatt. Titkok ébredeztek, s a derengő fénybe új álmok születtek.